Sziasztok! Szerintetek milyen az ideális család? Apa, anya, gyerekek? Vagy nagyszülők és apa-anya gyerekek? És sok gyerek, vagy csak egy gyerek? Sziasztok! Petra vagyok, az Easy Hungarian-től, és a családról fogok egy kicsit beszélni. Ebben a hónapban a családról beszélgetünk az Easy Hungarian klubban és az Easy Hungarian magazinban. És szerintem nagyon érdekes az, hogy minden ember fejében más kép van a családról. Attól függ, hogy gyerekkorodban milyen volt a családod, felnőttként milyen családod van, vagy milyen családot szeretnél. És azt gondolom, hogy ezek a dolgok minden embernek mást és mást jelentenek. Én egy hagyományos, tradicionális családban nőttem fel, tehát ott voltam gyerek, ugye felnő gyerek. Tehát egy hagyományos, tradicionális családban nőttem fel, de ez is jó kérdés, ugye, hogy mit jelent a hagyományos vagy tradicionális család. A mi családunk egy kicsit nukleáris család volt. Ugye a nukleáris család azt jelenti, hogy csak 2 generáció él együtt, szülők és a gyerekek. De egy kicsit több generációs család is volt, mert amikor gyerek voltam, akkor a nagyszülőknél ebédeltünk minden nap. Iskola után mindig az anyai nagyszüleimhez mentem, én is, és a testvéreim is, és minden nap hétfőtől péntekig minden nap ott ebédeltünk, és ott vártuk a szülőket, és utána persze hazamentünk a szüleinkkel. Úgyhogy nagyon szoros volt a kapcsolatunk a nagyszülőkkel, és nem csak a nagyszülőkkel, hanem a nagynénikkel, nagybácsikkal, unokatestvérekkel is. Nagyon, nagyon gyakran találkoztunk mindenkivel. Például az egyik szomszédunk az apukám nővére volt. Ugye az apukám nővére az az én nagynéném. Na, és ők laktak a szomszédban, és az ő fiúk, az én unokatestvérem, jó? Tehát van az apukámnak van egy testvére, és a testvérének a gyereke, és én, mi unokatestvérek vagyunk. Jó, tehát ez az unokatestvérem. Tehát ő is a szomszédunk volt, és minden nap együtt játszottunk, együtt voltunk, és olyan volt, mintha testvérek lennénk. Az apukámnak 4 testvére van, úgyhogy ez egy nagy család, nagyon sok nagybátyám és nagynéném van, és nagyon sok unokatestvérem van, és amikor gyerekek voltunk, akkor nyáron mindig mentünk az unokatestvérekhez nyaralni. Nem utaztunk a Balatonhoz, nem mentünk tengerhez, nem mentünk külföldre, de nem is hiányzott. Minden évben nagyon vártam, hogy a nyári szünetben, az iskolai szünetben menjek az unokatestvérekhez. És én nagyon örülök neki, hogy gyerekkoromban ilyen nagy családban voltam, mert szerintem sokkal érdekesebb volt az életem, mert mindig valahol ott voltunk, és megismertük más családok életét is, más családok szokásait, ismertünk több generációt, találkoztam sok felnőttel, sok gyerekkel, és talán ezért vagyok most felnőttként toleráns és rugalmas. És most is nagyon jó a kapcsolatom a szüleimmel és a testvéreimmel. Szerintem minden nap beszélünk Messengeren, és próbálunk gyakran találkozni is, de ez nem könnyű. És amikor együtt vagyunk, akkor nagyon sokat beszélünk, és szerintem elég hangosak is vagyunk, és szerintem azért vagyunk jóban, tehát azért jó a kapcsolatunk, mert sokat beszélgetünk. És nem csak arról beszélünk, hogy mi újság a gyerekekkel az iskolában, vagy mit főztünk, hanem arról is sokat beszélgetünk, hogy vagyunk,
mit érzünk, mit szeretnénk csinálni, mik az álmaink, és szerintem ez az egyik kulcs, ha szeretnénk jó kapcsolatot a családban, hogy sokat kell beszélgetni, és fontos, hogy figyelni kell a másik emberre, hogy ő mit mond, és hogy ő mit szeretne, és mik az ő álmai. És persze fontosak az olyan családi hagyományok és tradíciók is, mint például a születésnapok, vagy a nyári utazások. Az én családomban nem emlékszem sok hagyományra, vagy tradícióra. Amikor gyerek voltam, akkor általában nem utaztunk együtt, mert az apukám nagyon-nagyon-nagyon sokat dolgozott, és ezért nem volt időnk nyaralni. És mik a születésnapi hagyományok? Hát az én családomban a születésnapi hagyomány, hogy elfelejtjük a születésnapokat. De tényleg, ez most már egy hagyomány, egy tradíció, hogy nagyon gyakran elfelejtjük a születésnapokat. Vagy tudjuk, hogy melyik nap, például 30-a, de véletlenül egy másik hónapban kívánunk boldog születésnapot. És tényleg ez igaz történet, hogy egyik évben június 30-a helyett azt hiszem május 30-án kívántunk boldog születésnapot. Na, úgyhogy most az a szabály, úgy működik ez a dolog, hogy ha valakinek eszébe jut, hogy ma születésnapja van az egyik embernek a családunkban, akkor a Messengeren mindenkinek kell küldeni üzenetet. Tehát most ez a szabály, hogyha például nekem eszembe jut, hogy anyukámnak születésnapja van, akkor a többi embernek a családban küldök üzenetet Messengeren, hogy ma van anya szülinap, és akkor talán nem felejtjük el, de néha így is sikerül elfelejteni. Tényleg, tehát ez egy ilyen klasszikus családi hagyomány, családi tradíció, hogy elfelejtjük a születésnapokat. Az új családomban, a férjemmel és a kislányommal még nem volt olyan, hogy elfelejtettük a születésnapokat, de a kislányom még kicsi, 7 éves, úgyhogy természetesen az ő születésnapját nem szoktam elfelejteni. Talán, ha nagyobb lesz, akkor az én családomban is lesz egy ilyen hagyomány, tradíció. Szóval mi csak 3 vagyunk a családban, úgyhogy ez egy igazi nukleáris család. A nagyszülők nincsenek túl messze, de nem ugyanebben a városban élnek, ezért nem találkozunk minden nap, sőt, nem találkozunk minden héten sem, sajnos. És szerintem nagyon jó lehet, ha a nagyszülők a közelben laknak, mert ők tudnak segíteni a gyerekekkel, és a fiatalok tudnak segíteni, ha a nagyszülők betegek lesznek, vagy ilyesmi. Szóval szerintem az a jó, ha ugyanabban a városban laknak, vagy közel laknak egymáshoz, de én nem szeretnék több generációs családban élni. Ha együtt él 3 generáció, ott szerintem nagyon sok konfliktus van, de én soha nem éltem így, úgyhogy ezt nem tudom, csak én azt gondolom, hogy nehéz lehet, mert minden családban más szokások vannak, minden családban más a normális. Például az én régi családomban, tehát a szüleimmel és a testvéreimmel teljesen normális, hogy elfelejtjük a születésnapokat, és az is teljesen normális, hogy mindig őszinték vagyunk, mindent kimondunk, mindent elmondunk a másiknak, és ez nagyon furcsa, vagy nehéz lehet egy másik családnak, egy olyan embernek, aki egy másik családból jött. Ti mit gondoltok? Szerintetek jó együtt élni a nagyszülőkkel? Jobb egy 3 generációs családban élni, vagy jobb a nukleáris család, ahol csak a szülők és a gyerekek vannak?
És miért jó az egyik, és miért jó a másik? Írjátok le kommentben. Sziasztok!